Nem téged. Ez egyből magára igény, te. Jó. Kapsz, elzavarta az azt. Ebrának lennék még tenném ki a tudcát. Az hogy Jenő. Csabék, ki? Hallod, mit mondott neked? Leüsekedni, fejlővágok és árpenyével elállj. Nem. Hát nekem reggel vesz figyelj. Hát nekem mindent tesz. Elveszed a borotvát is tőle. Nekem van attól lehúzni. Ja. Nekem minden tisztasági megvan, hála jó Isten. Hát, de nem félsz fizékottál, még a? Elég mutogat, hogy így verde be neked egyet, elég mutogat. Ó. Majd így János, a papódnak a testvéred, így. Hát elnyert, egyszer akartam vinni. Csak jönni befenyítem. A pofot visszaadod neki most, vagy nem? Félsz tőle, mi? Köcsök. Félsz tőle, mi? Fél. 10-20. Nem, majd tisztelet. Jaj, aki neki, te! Ó, tisztelet. Meglecsolom már a virágot is. A négy összekötők. Mi van? Virágot meg kellett lecsolni. Majd tudsz kívül kicsit a széket. Mondom. Azért túl. Így látod, ott döntők, ott engednek a gyűlölet. Hány éves vagy? Ki? Szóval meggátnak. Hány éves vagy, Pityuka? 10-20. Miért van egy olyan? Hát, ez meg tudod a gyerek. Hát meg a levélre